Sziasztok! Ma itt van velem Ati! Elrángattam egy videóba, pedig nem szeret szerepelni, hogy ezt most értékeljük együtt, hogy itt van. Nagyon megszerettem volna vele csinálni a TikTok ajándék cserét. Nem tudom, hogy ismeritek-e, van egy lista, hogy miket kell egymásnak venni, Ati is egy órája értesült. Soha nem hallottam. Mit kell most csinálnia? Van egy lista, ilyen kedvenc ital, kedvenc nasi, a másik kedvenc színével valami. Veszünk egymásnak dolgokat, itt van mögöttünk az áruház. Mind a ketten bemegyünk, és ki fog derülni, hogy ki ismeri a másikat jobban, tehát hogy én, ez most a mai videóban ki fog derülni. Ebből is látszott, hogy én, hogy már tudom, hogy mit akarsz. Biztos, hogy szoros lesz, de azért nyilván én fogok nyerni. Nyilván nyerek. Na, menjünk. Nagyon durván tele van a bolt ma, úgyhogy ez elég nagy kihívás lesz az Attilának itt egyedül blogolni. Mindig valaki van mögöttem, mellettem, előttem, és ugyanaz nézi, amit én. Úgyhogy beszöktem ide a gyerekosztályra. Itt nincs senki. Mire van szüksége Attilának? Egy traktorra. Ismertebb nevén kék üdítő, ez egyértelmű. Társas! Ez jó lesz. Ez is emlékeztet. 100 ilyenünk van. Szó szerint 100 ember előtt forgatom magam. De szüksége van az Attilának egy autójogosítóra, sorry babe. Úristen, ez nagyon pervers, de ez az, amire emlékeztet, mert mindig ez volt, amikor megismerkedtünk nála is. Emlékszem, hogy imádtam ezt a fogkrémet. Van egy játék, az a neve PSN, hogy Battlefront, és mindig azt mondják benne, hogy bow to the first order. Ide néz, first order! Hogy mindent ilyen hülyeségekbe tartani, úgyhogy erre biztos, hogy van szüksége. Na jó, ezt magamnak veszem. Oh my god, mindjárt letelik az idő, és még nasit nem vettem neki, de Attilának a kedvenc nasija az egész sor. Na itt a baj. Az a baj, hogy Ineszke az összes csokit szereti, és a kedvenc nasi... Mi a kedvenc nasija? Popcorn? Nem, ez unalmas. Júj. Csokit jobban szereti, mint a gumicukrot, de gumicukorból is tudom, hogy van egy kedvence, úgyhogy inkább mind a kettőt. Csokiból szerintem a Kinder Sokobons, csak nem látom sehol, ami baj. Az a baj, hogy minden a kedvenc nasia. Valahol külföldön együtt tettünk először, ez biztos, hogy imádja. Oké, ebből többet fogok venni nasiból, mert nem tudom, hogy melyik a kedvence, de azt tudom, hogy ez egyszer nagyon ízlett neki. Ez... Nem tudom. Jó. Megtaláltam a tökéletes rózsaszínt, ami a kedvenc színe, és amúgy is nagyon öblítő fejű, úgyhogy tökéletes. Hát amire szüksége van, nekem is. Most tört el mind a kettőnknek. Na jó, ez sokkal nehezebb, mint gondoltam. Túl nagy a választék. Nem tudom, hogy mire van. Mi ez? Ez olyan Attilás? Férfi hajszínező. Attól parázok, hogy ő sokkal jobb dolgokat fog nekem venni, mint én neki. The pressure! Na, szerintem meg is vagyunk egyébként. Annyira pancser vagyok a videózásba is, hogy előre bocsánatot kérek mindenkitől, és a vásárlásba is. Abban bízom, hogy Ineszke hasonlóan rossz dolgokat vett, mint én. Nagyon ciki lesz, ha nem. Mutatom egyébként. Na, báj! Na, hazaértünk, és amit láthatjátok, besötétedett, ennek két oka van. Az egyik az, hogy én olyan 20-30 percig vásároltam. Az Attila másfél óráig összeadtam magamat, hogy tutira, hogy jobb dolgokat vettél, mint én. A másik ok pedig az, hogy durdefektet kaptunk. És ez kifejezetten az, amiért utálom elhagyni a lakást. És mielőtt elkezdjük a csereberét, előtt elmondjuk, hogy a mai videónak a támogatója a Tipping, amit nagyon szépen köszönünk. A Tipping egy cashback portál, már a múltban is dolgoztam velük együtt. Tudtok pénzt visszaszerezni az online vásárlásaitokkal, ugyanis a cashback azt jelenti, hogy pénz visszaszerzés. Ha a Tipping-on keresztül vásároltak a kedvenc oldalaitokon, tehát rámentek a Tipping-ra, van 350 plusz webshop, amit tudtok vásárolni, és azon keresztül kattintotok át, egy bizonyos százalékot visszakaptok a vásárlásotokból, tehát tegyük fel, vásároltok XY oldalon, ahol 10% a cashback, 5000 forintért 500 forintot vissza fogtok kapni a Tipping-tól a vásárlásotokért, amiért rajtuk keresztül tettétek ezt meg. És ha a linkemen keresztül regisztráltok a Tipping-ra, kaptok további 2000 forintot, tehát azt mindenféleképpen ki ne hagyjátok. És szerintem próbáljátok ki, mert most van az ideje, hogy visszaszerezzük money-t is, mert kereket kell venni az autóra. Money-be. Itt az ideje, hogy nyerjek, úgyhogy elkezdjük a csereberét az Attival. Az első kategória a kedvenc ital. Ezzel kezdtem, vagy csak. Annyira futtam, hogy az
vagy pepsis vagy, vagy kokás. Én pepsis vagyok. Én kokás. Ez még, amit láttak itt az asszony, ez még ilyen olaj volt, hogy fogdostuk a kereket. Kedvenc nasi. Jó. Uffsten. Na, mondom. A ti? Én utálom a kinderkártot. Eddig el is mondtam videó, hogy ezt együtt vettünk valahol, és odáig meg vissza volt érte. De. De azóta én nem szeretem. Yes, túrorúdit imádom, rötirokit szeretem, utálom. De miért hoz akkor anyukád mindig ilyet neked? Szeretem, gyűlölöm. Elmentem mellettük, a kesudiók mellett, mondom, ez biztos, hogy vesz. De vettem egy családi kiszerelést. Az jó? Túrorúdit. De van, ezt nagyon szeretem. Ha te ezt szeretsz, akkor el lehet cserélni. Így jó. Ezt imádja az, aki ezt nézzétek. Jó, és a legjobb dolog. Röfiropi. Kedvenc szín. Ajaj, ajaj. Jó. Oké. Okay. Mert? Rajta. Rózsaszín, nem? Rózsaszín innes szoba. Rózsaszín? Úristen, ez meg ennyi sötétbarna haj kifúvó. Jó, sötétbarna, igaz. Amúgy ilyen nem van? Jó, de vettem még. Jó. Sose elég. Jó. Mocskavas. Nem mocskavas, még nem használtam ilyet, de jó illata van. Színe is jó, nem? Meg öblítő fejed is van, úgyhogy... Ez mosógél, de köszi. Okay. Valami, amire szüksége van. Ezt kimaxoltam. De rövő szükségem. Mert bini van a kocsi. Mm. Miért? Mert a fagyit ott hagytad. Most érted el. Oh! Nézd, én is az autójába vettem meg, ugye? Is nekem, ez ilyen telefontartó. Ja, most törted el. Tokodra rá kell ragasztani valamit, és oda rakod, és már is megfogja. Valami random. 3, 2, 1. Mi? Társas! Kezi. Mi ez? Activity Creamy. Minden este Attival nézzük a gyilkos elméket. Ó, cool. Szoktunk activityzni. Ja, verhetetlenek vagyunk activitybe. Senki nem ver meg minket activitybe. A szexen de most, hogy nézzék a barátainkat, most játszhatunk velük krimiset. Valami, ami rá emlékeztet. Hallod, a legjobbat megtaláltam a boltba. Mert ilyen illata volt a szám, amikor összejöttünk. Ez igaz. Kókuszos fogkrém. Ez én vagyok, ne kettő. És magyar olaj. Igen. Hát ez egy hét. Ati egy hét alatt egy olyat betermel. Ez max egy hét. Ez a kedvencem. Imádom. De én azért vezetek, azt tisztázzuk. Majd a kommentelőkben. Írjátok meg kommentben, hogy szerintetek eddig melyikünk vett jobbakat a másiknak. Valami, amit ki kéne próbálnia. Ide furcsaságot vettem. Olyan jót. Jó, nem rossz. Hasonló a gondolatmenet egyébként. Mindenre ugyanaz. Hasonló volt a gondolatmenet. Szereted a Milky-vét? Nagyon. Úgy emlékeztem, hogy nagyon. De ez jó a mi kávégépünk. Uh-huh. Ez nem Dolce Gusto? Dolce Gusto. Ja. Nem baj, majd kijöntjük belőle. Igen. Te pedig szokjál rá a kávére, és nem lesz olyan rossz a 12 órás. Ez mi? Magyaróvajas. Wow. Csokis magyaróvajas. Ez nagyon jó. Uff, na ez lehet, hogy jobbat ír most először. Most jön a lehelyzet szerintem. Valami, amit hordhat. Itt mi annyira meg voltam lőve, semmi nem volt, hallod? Semmi. Hallod, Mézi elvitt a tiédét. Ezt mikor hoztad? Én ezt észre vettem. Oh! Azért 40-es, 41, mert tudom, hogy nagyobbat szeret. Igen, nagyobb szeretek voltam. És mert ugyanilyen a papaber, amit ellopsz. Ez az a tiéd. Én vettem neki egyszer, és ezt még csak annak van vége, de ugyanilyen a talpa fog meg. Aha. Bow to the first order. Okay. De mondd úgy, ahogy kell. Bow. Bow. First order. Bow. Csodálatosan gyönyörű. De még van? Még van még. Sok. De még edzettél még? Random. Az már volt? Basszus, nem adtam oda. Amire szüksége van, random. Vége van? Igen. Jézusom. Vissza. Tehát okay. Valami random. Ne, bocs! Amire szükséged van, soha nincs ilyen a kocsitban. Én is akartam neked ilyet venni tiédbe, de elfelejtettem. Ugye? Igen. Úgyhogy ezt vágd bele. Ugye? Ezt vágd bele. Ez is. Ez is van még. Ha nem lenne egyértelmű, hogy gyere. Valami, amire szüksége van. Oké. Okay. Ugye? Oh.
Ugye, hogy? A ti még nekem 8 dolgot. Ugye, hogy van még ilyen is? Az új házba ilyen besétáló spejzem lesz. Ahol lesz ilyen? Minden ilyen. És még egy? Rád emlékeztet az ez, mert 100 évünk van. Ugye? Megköszönjük? Aha. Hát nagyon szépen köszönjük, hogy velünk, velem tartottatok. Hogyha én voltam itt a lényeg. A fő. Írjátok meg kommentben, hogy miért én nyertem. Szerintetek. De tényleg írjátok meg kommentben, hogy szerintetek melyikünk vett jobb ajándékot a másiknak. És miért pont én? Kérhetek tőled valamit, ha én nyerek? Na. Akkor mi legyen a tét? Kiírom át neked inkább, bár a regélyem. Az a baj, az eredmények.com és egy gól. Úristen, jó, mennünk kell, mert megy a Bayern Dortmund meccs. Bye! Köszönjük szépen a Tiplinónak, hogy támogatta a mai videónkat. Ne felejtsétek el használni a regisztrációs linket az infoboxban, mert 2000 forintot jóvá fognak nektek írni, és próbáljátok ki. 2000 forintot. Így mutattam. Tudom. 2000 forintot. Jóvá írnak nektek. Találkozunk legközelebb. Bye! Ati, neki nem vettünk semmit. Te vagy a legjobb fejkutya. Oh. Oh.